abba az őrségi faluba, öreg anyánkkal mentük el a virágos kert elől, akkor az a kis aszalt szélva öregasszony, ekkora volt né. Mi unokák is már úgy igen hamar túlnőttük őt. Mosolyogva mindig szólt nekünk, hogy szaguljatok bele a virágos kertbe. Öltöztessétek föl a lelketeket Jézussal. Ez a tudás. És nagy azt higgye valaki, hogy azért mondott ilyeneket egy pankosi parasztasszony, mert a tisztelendő úrtól szent képet várt. Mit közvetít értelmiségünk erről a tudásról? Erről a minden részébe összehangoltról, ami tényleg alkalmas lenne arra, hogy veszett, mocsok körülmények között is biztonságot érezzen az ember. Ez felelősség, ám valahányunk felelősség. Módvai csángóknál, ha jár valaki, kapja azt a mondát, hogy Szűz Mária, amikor érezte, hogy kevés van már vissza Jézuskának ott a méhébe, akkor fölment a paradicsomkertbe, ott a arakké nyílnak a virágok, és soha nem hervadoznak. Megkereste és megtalálta a legszebb virágot, azt megszagúta, és abból lett a Jézuska. Mit mond az Ó Magyar Mária síralom első soraiba? Világ világa. Virágnak virága. Ő Jézus. Melyik nyelven lehet ezt így elmondani? A világ. Ami a középpontból kiáramlik. Ami világot teremt. A világ, ami világot teremt. Az egy RL hasonlulással. Virágnak virága. Ez Isten nyelve. A költészet tiszta nyelve. Világ világa. Virágnak virága. Igen, aki közénk született. Az ember élet fényesség. És ezt Moldvába is tudják, meg a pankosi parasztasszony is tudta, és minden gyerekkel vele születő tudás, én nézzük. Következőképp. Roda Kellogg nyeles könyvének a címlapja. New York-i kislánynak a festménye. Ugyanaz van rajta, ami a jegysúlyokra faragtatott, a már említett ok miatt. A kör kereszttel osztva. Két kereszt is van benne. Ebből következően a középpont kitüntetett. Aztán ott van a szirom. Mint ahogy a súlykon is láttuk, és körbe csavarodik ez a szirom, mint a szálkarend a súlykon, és abba az irányba, ugyanabba az irányba. De ezen a világvirágon, mert ezek világvirágok, van valami, ami többlet. A többlet pedig a szín miatt adódik. Hiszen a három alapszint használja a gyerek. A három alapszint. És ez nagyon fontos. A fiú gyerekeket nem acceráljuk, ha csak feketével akarnak rajzolni, vagy csak kékkel, csak vörössel. Ez az ő dolguk, ők a szerkesztők. Különben se olyan szorgalmas rajzolók, mint a leány. Ha egyáltalán nem rajzol, akkor sincs gond. Fúr, farag, barkácsol, épít, térbe rendez. A lánygyereknél gond van. Ha nem rajzol, és nagy gond van, ha nem színesen rajzol. És száz és száz esetben figyeltem meg, hogy ahol 24 színárnyalatból választhat a gyerek, ott is kiválasztja a rendezett gyerek az alapszíneket. A három alapszínt. Mert ez nagyon fontos. A sárgát, a kéket és a piros. Az, aki teremtette a világot, az, aki annak rendjét adta, az, aki annak erő irányát meghatározta, az tudja azt a hármasságot,
amiből a megszámlálhatatlan másság következik. Ez a világ alaptörvénye, világvirág. A gyerek elindul felfedezni a világot. Nekünk ebbe kell segíteni, nem a saját kitalálmányunkban. Mi a gyereket állandóan a felnőtt világba akarjuk rángatni. Esze ágában nincs oda kerülni. Más az indítatása, más a késztetése, más a hozott anyaga, más a belső tartaléka. Miközben mi segítjük a gyereket, hogy felfedezze a világot, mert föl kell fedeznie, hiszen gazdának született a világra. Gazdának. Nem szolgálnak, gazdán. Miközben segítjük a gyereket, hogy felfedezze a világot, mi magunk újra éljük a csodát. Fölfrissítjük az elfáradtat magunkban. Gyereknél nagyobb csoda nincsen. Jézus mondja, mikor kisdedeket akartak hozzávezetni az apostoloknak, akik úgy ítélték, hogy a mester fáradt, hogy engedjétek hozzám a kisdedeket. Mert ilyeneké a mennyeknek ország. Apostolok meg a zsidók néztek, nagyot néztek, hiszen ők addig azt tartották, hogy a kisgyerek az sötét, üres edény, amit a felnőttnek kell tartalommal megtölteni. Mert különben Jézus nem mondta volna, hogy bizony mondom nektek, aki nem úgy fogadja Isten országát, mint gyermek, nem jut be oda. Mikor a tudásról beszél, Máténál található, azt mondja, hogy köszönöm neked, atyám, hogy ezt elrejtetted az emberek és a bölcsek előtt, hogy ezt a gyerekeknek adtad. Minden gyerekkel újra születik a világ. Minden gyerekkel újra felfedezhetjük a világot a Jézusi úton. Igen. És ez a nagyon szórtá váló felnőtt, aki görcsösen akar újabb meg újabb nevelési formákat, görcsadó formákat kreálni, ez ilyen bolondságokat, bűnös bolondságokat mond, ír le, hogy a gyerek véletlen veszi föl a szint, esetlegesen használja. Se formát, se szint a gyerek esetlegesen nem használ. Egyszer a könyvtárból ki kell ám szabadulni, egyszer ott kell lenni a rajzoló gyerek környezetébe. Ha a gyereknek nincs az a színese, ami neki kell éppen a rajzhoz, akkor átmegy a szomszéd asztalhoz. Ha ott sincs, akkor kéri az óvónénit, hogy átmehessen a szomszéd terembe. És képes elpityeregni magát, ha nincs az a szín. Nekem az a véleményem, hogy kreáltunk egy gyereket. Ez olyan állapot, mint mikor az ember kamaszkorában szerelmes, és kreál magának egy kislányt, akit szeret. Aztán minduntalan csalódik benne, mert az a kislány, akit ő szeret, az benne létezik csak. Az a valóságos, az más. El kell felejteni gyereket kreálni. Hogy milyen a gyerek a könyvtár magas polcáról. Ez a kicsi kis nyomorék, ez a sötét, üres láda. A színek nagyon fontosak. Ha a három alapszínt nem használja a gyerek, akkor igen nagy gond van, ha egyébként színesen rajzol. Egyszer-egyszer előfordulhat, de ha folyamatosan nem használja, nagyon nagy gond van. Igen-igen nagy gond. Ugyanis ebből a három alapszínből következnek a kiegészítő színek, ők is hárman vannak, és következik minden színárnyalat. Mondom, minden színárnyalat. Vegyük a színárnyalatokat.
Ebből a háromból kettő, atya és anya. A sárga az atyai, a teremtő, a kék az anyai, a befogadó. A vörös az a madár, az a közvetítő szín, a cselekvő szín. Ugyanezt a hármas kaptuk meg formában, amikor fönt van a nap, lent van a tündérkirálynő, és közbül a madár, amiről beszéltem. A szárnyas nap az a vörös és a sárga. A madárasszony az pedig a vörös és a kék. A legfontosabb szín nem csak a gyerek számára, valahányunk számára, az a zöld. Ugyanis amikor a sárga találkozik a kékkel, amikor betellik a víztermészetű női örök pénzszomjúhozása, akkor ennek a kettőnek a nászából, a sárgának és a kéknek a nászából a zöld jön rétre. Ezen a földön az élet így kezdődött. Amikor a fény érte a vizet, az őstengert, a tűz, akkor a zöld keletkezett, a klorofil, másképp nem lenne életünk. A zöld a teremtés színe. Az anyagba munkáló fény. Nem véletlen imádkoztunk reggelente az Istenfe előtt. Mit láttunk ott? Mikor reggel fölkelek, napkeletre tekintek, ott látok egy aranyágat, aranyágon zöldességet. Ott jön Krisztus. Minden reggel a teremtést éltük meg, mert minden reggel újra teremti Isten a világot, bennünk, általunk, minden létezővel. És a teremtés színével lehet elindulni. Ezek nem babonák, nem kitalálások, ez ősi-ősi tudás. A legősi. És nem aberrált emberek kreálták betegségüknek a cellájába vagy zárkájába. Zöld a fényes anyaság színe. A zöld, a fényes zöld, a feltámadó, megújuló határnak a színe. Amikor a két fényszín találkozik egymással, a vörös és a sárga, akkor a narancs valósul. A narancs a duruzsolás színe. A dorombolás színe. A narancs a hizelgés színe. Ha túl sok van belőle a gyerek rajzán, akkor ott a környezetében az áldozatos szeretet helyett a hizelgő szeretet van. És előbb-utóbb megjelenik a fekete. A színek hiánya. Amikor találkozik a kék a vörössel, akkor a lila valósul. A sötét lila a szorongás színe. Az egyházban a bűnbánaté. A világos lila, a viola, az az ünnep színe. Nem tudom, hogy itt kint van-e abból a könyvből, aminek az a címe, hogy Újra születő világ. Annak a borítóján látnak egy képet, amiről nincs Dián még. Ennek a képnek, amit egy 5,5 éves budapesti lány rajzolt, az a címe, hogy a nap fürdik a tóba. És a képen a következőt látják, a nap bent van a tóba. A nap sárgája, piros